egy értesítést küld a felhasználónak, és a felhasználónak abban az adott 2 perces időablakban, ahol éppen tartózkodik, amivel éppen foglalkozik, kell egy 2 kamerás selfie-t készítenie, azaz Ilyen és ehhez hasonló miniórákon vehettek részt azok a felvételiző diákok, akik ellátogattak a Szegedi Tudományegyetem Bölcsészet- és Társadalomtudománykar által rendezett nyílt napra, ahol megannyi lehetőséggel készültek a szervezők. Alapvetően felvételi tájékoztatóval készültünk, miniórákkal készültünk, tehát 20 perces kurzusokon ismerkedhetnek meg az ide látogatók a szakok kínálatával. Valójában meg tudják nézni, hogy mit is tanulhatnak majd itt a következő években, illetve a második emeleten szakos standokat helyeztünk el. Itt van velünk 2 kollégium, az Eötvös és a Móra Ferenc szakkollégium, illetve a tanulmányi osztály és a hallgatói önkormányzat is kitelepült, úgyhogy tőlük is lehet információkat gyűjteni. Az általános tájékoztatók mellett a már említett minióráké volt a főszerep. A jelenleg másodjára megszervezett programlehetőség eredetileg azért alakult, hogy a diákok és szüleik tényleges betekintést nyerhessenek az egyes egyetemi órákba. Összegyűjtöttek néhány ilyen definíciót, és azt mondják, hogy bármiről legyen is szó, mindig az a lényeg, hogy a mesterséges intelligencia valami gépi dolog, gépi intelligencia, ami valamilyen módon az emberi intellektusra, az emberi viselkedésre, az emberi döntéshozatalra hasonlít. Azon gondolkoztam, hogy mi az, ami valami tartalmat is ad, tehát azon kívül, hogy brossúrákat adunk, meg beszélünk egyes képzésekről, ahol tényleg bele lehet nézni abba, hogy mi zajlik egyes szakokon. Vannak olyan szakjaink, amik egy gimnazista számára nagyon nehezen értelmezhetőek, hiszen nem tudják, hogy mit tanítanak ott, és hogy egy piciben lássanak oktatókat, igazi arcokat, egy kicsit az egyetem hangulatát, ezért találtam ki tulajdonképpen ezeket a miniórákat. A 67 különböző miniórán az érdeklődők hallhattak a napjainkban népszerű alkalmazásokról, a mesterséges intelligenciáról, vagy tanulhattak épp a spanyol kultúráról is. A nap végén pedig stúdiólátogatáson is részt vehettek. Az esemény népszerűségét alátámasztja az, hogy egyre többen érkeztek a hagyományos régiókon kívülről is ide, Szegedre. De most már egyre messzebbről is jönnek, és például Budapestről azért is, mert itt más az egyetemi hangulat, ez egy valódi egyetemi város, kisebb közösség van, tehát például ez az utóbbi éveknek egy elég látványos fejleménye. Egy nyílt nap több okból is hasznos lehet, és rengetegféleképpen megszervezhető. A nap végén viszont ami igazán számít, hogy mit gondoltak azok, akik ide látogattak. Érdekes, és lekötött minket, és örülünk, hogy eljöttünk. Igazából nagyon jól néz ki az épület is, úgyhogy szívesen járnánk ide szerintem. Teljesen lenyűgözött mindannyiunkat, tehát mind a kettőnket. Könyvtár is nagyon belopta magát a szívembe. Nagyon szimpatikus, úgyhogy ez lesz az első hely biztos, amit meg fogunk jelölni. Ide szeretne Lilla jönni.